kormány tudja, hogy mi a dolga, és hogyha úgy látja, hogy be kell avatkozni, akkor be fog avatkozni. De ma erős a gazdaság, stabil és nagy a jólét. Azt láthatják, hogy a reálbérek pirossal 15%-kal érnek többet, mint 89-ben. Ugye látják? És azt látják, hogy a fogyasztás, a lakosság fogyasztása éppen egynegyedével haladja meg a 89-es szintet. Magyarország tiszteletre méltó teljesítménnyel rendelkezik, gazdasága erős és versenyképes. Most 2005-ben a következő 5 évre átfogó, valamennyi adónemet érintő, alapirányát tekintve az adóterheket és a járulékterheket csökkentő, a gazdaság versenyképességét és a társadalmi igazságosságot növelését egyaránt szolgáló adóreformot fogunk elindítani. Erős és olyan országot szeretnénk, amelyben van értelme dolgozni, amelyben előre lehet jutni. Olyan országot, amelyben nem beszélnek adócsökkentésről, mert arról a politikusok szoktak beszélni, amelyben teszik. Volt már, aki beszélt róla, ön is, elnök úr, 98-ban radikálisat ígért. És tudja, mi lett belőle? Semmi. Nem hiszek abban, hogy lírával és negédes szavakkal kell egy miniszterelnök jelöltnek programot adni. Abban hiszek, hogy határozott, kemény programot kell adni. Ez ma, úgy látom, csak a szocialista párt oldalán létezik. Az új Magyarország programja, az építkezés programja, a beruházás programja, felszabadítani a vidéket, a városokat. Ha akkor a baj, álljon elő a farbával. Mondja meg, konkrétan számokkal, nem úgy általában. Mi a terve? Mit csinálna? Ijesztegetni? Kérem szépen, ahhoz nem kell politikusnak lenni. Az elég előugrani egy sötét sarokból. Elnök úr, kérnék öntől valami szívességet, most itt. Ezt a nagyon buta és igaztalan kampányt, hogy itt valaki gyógyszerfelírási díjat akar bevezetni, legyen olyan kedves, vonja vissza. Ön úriember. Ilyet senki nem mondott. Erre most kampányt építenek. Nem akarhat igaztalan módon nyerni. Nem igaz vádakkal választást nyerni, az nem igaz országhoz vezet. Önnek van befolyása, akkor én most mondom önnek, ez nem igaz. Tudja mit? Vonja vissza ezt a kampányt, mert ha nem teszi, akkor maga is az igaztalanság vágyába süllyed.